Sziasztok, Zsolt vagyok. A mai videóban a DIYDetailing-nek a C6 Ceramics App elnevezésű Adhesion Promoter Polish termékét fogjuk kipróbálni. Ez egy ilyen megtapadás elősegítő, polír anyag, de igazából a gyártó szerint ilyen polírozásra nem alkalmas egyáltalán, hanem ilyen nagyon apró kis, vagy nagyon kevés ilyen kis polír anyag van benne. Poliszilozének vannak benne még, és egy icipici kerámia. Ez arra való, hogy amikor a gépjármű fel van polírozva, és a polírpaszta vissza van törölve, akkor ezzel, hogyha befedjük a járművet, akkor ez kinyitja a laknak úgy a pórusait, és ilyen nyitott állásba zárja őket. Hát most ez ilyen tudományos, fantasztikus, én nem értek a lovakhoz, van értelme annak, amit mondanak, de hogy ténylegesen hogy működik, ezt nem tudom. Ne is kérjétek rajta számon. Majd egy ilyen koronggal fogom felvinni. Ez igazából egy forgós gépekre való kis puha korong, de kivételesen egy ilyen excenteres kézi csiszolóval fogom felvinni, mert fel lehet kézzel is vinni, csak lusta vagyok, inkább felviszem géppel. Az a lényeg, hogy a gyártó szerint 2 és 9 mm közötti löketének kell, hogy legyen a polírgépnek, mert a kisebbel nem működik, a nagyobb löket meg már túl sok neki. Úgyhogy hát kezdjük is! I want
I've been trying to go the other way, but I can't seem to get you out of my head, out of my head. I've been fighting everything you'll be, 'cause everything you'll be is changing me, and I can't seem to get you out of my head, out of my head. I got time for you, I got time for you, so be mine. Would you give me time to give it all to you, give it all to you? Let me give it all to you, give it all to you, yeah. Let me give it all to you. Let me give it all to you. I've been fighting everything you'll be, 'cause everything you'll be is changing me, and I can't seem to get you out of my head, out of my head. I got time for you, I got time for you, so be mine. Would you give me time to give it all to you, give it all to you? Let me give it all to you. Wanna give it all to you. Let me give it all to you. Give it all to you. Let me give it all to you. Give it all to you, yeah. Let me give it all to you. Let me give it all to you, yeah. Let me give it all to you. No, fiúk, lányok, ez volt a C6 Ceramics App nevezetű terméke. Kellemes ilyen teafa olaj illata van, amit elfelejtettem mondani korábban, az az, hogy egyébként ilyen teafa olaj is van benne. Hát, hogy most mennyire működik a dolog, mennyire tapadt jobban a bevonat hozzá, biztos mikroszkóp alatt a tudósok meg tudják mondani. Működött. Szia cica! Egy cirmi. Úgyhogy hát ajánlanám-e vagy nem, rosszabb nem lett. Egyébként a gyártó szerint akár azonnal is vissza lehet törölni, de akár lehet vele várni egy napot is. A lényeg, hogy amikor az ember visszatörli, akkor olyan 24, de legkésőbb 48 órán belül mindenképpen legyen a bevonat felapplikálva, hogy ki tudja fejteni a hatását, mert 48 óra után már mindegy is, hogyha nem használta volna az ember. Amúgy egy nagyon minimális mennyiséget kell belőle használni, a gyártó szerint 30, de inkább 40 autóra bőven elégnek kell, hogy legyen. Tehát tényleg nem mint egy polírpasztát, hogy úgy tolja neki, bár abból is minél kevesebbet kell használni, de ebből még attól is kevesebbet kell. Úgyhogy hát nyugodt szívvel tudom ajánlani, mondom, rosszabb nem lett. Úgyhogy ezzel a videó véget is ért, ha tetszett, küldjetek egy lájkot, iratkozzatok fel a csatornára, még nem tettétek volna, és nyomjátok meg a kis csengettyűt, így nem maradtok le én is ez hasonló videókra. Köszönöm szépen a figyelmeteket, és kívánok, hogy legyen szép a napotok. Sziasztok!